Fura emlékeim vannak erről az ideges éjszakáról Las Vegasban. Már 5 éve volt? 6? 100-nak tűnik. Olyan csúcsnak, ami sose ismétlődik meg. San Francisco a 60-as években nagyon különleges élettér volt. De nincs magyarázat. Nincs a szavaknak, vagy a zenének, vagy az emlékeknek olyan keveréke, amely megközelíteni azt az érzést, hogy tudod, hogy ott vagy és élsz. A világnak abban az időbeli és térbeli sarkában. Őrültség volt minden irányban, minden órában. Izzott a levegő mindenütt. Fantasztikus egyetemes érzés volt, hogy akármit csinálunk, az helyes, hogy nyerők vagyunk. És azt hiszem, ez volt a biztosíték arra az érzésre, hogy vitathatatlan győzelmet arattunk minden fölött, ami gonosz és öreg. Nem kegyetlen vagy katonai értelemben, arra nem volt szükségünk. Egyszerűen érvényesült az energiánk. Minden lendületünk megvolt. Igen, egy gyönyörű, magas hullám tetején lovagoltunk. És most, kevesebb, mint 5 évvel azután, felmész egy meredek hegyre Las Vegasban és nyugatra nézel, és a megfelelő szemmel majdnem meglátod a magas víznyomát. Ez az a hely, ahol a hullám végül megtört, és visszagördült.